Bátorságpróba. Az összetevőket összekeverjük és egybe megisszuk. Ez víz. Só. Cukor. Ilyen sült krumpli, nem tudom mi. Így főbontva. Úgy látom, az volna, nem? Őrölt paprika. Attól lesz számos szép színe. Azt hiszem. Finom mustár keverék vízzel, meg sóval, cukorra. Ja. Bazsal? Szaglása is nagyon jó. Figyelj, a színét is. Milyen szép színe van. Anyád! Nekem fadarabok. Nyog, ez forgács. Ezt nem fogom meginni. De megfogod. Fúj! Ez finom lehet. Fahéj! Hát már be is szort. Lesz tisztem azok olyan hány ingerünk. Fahéj. Nincs iklandó. Fúj, mint hányás. Ez olyan, mint Pörköt De csinálunk. illata van. Pörköt csinálunk. fahéj illata van, he? Csak. Oregano. De azt már nem. De nem. Bazsalikom volt. Ja. Oregano. Jó, mint a... Fúj! Ezek is fadarabok. Őrölt fekete bors. Ajjaj. Végül, de nem utolsó sorban. Őrölt fekete bors. Vigyázz, Krisz, az összetevőkre. Mindjárt jövök egy perc, nem menjenek szóval. Rendben van. Menjenek. Cukor, só. Szó és só. Köszönöd meg a többit is. Jönnek a finomabbak. Ketchup, mustár, majonéz. Virsli nincsen. Először egy kis mustár. Körbe anyád. Ebből nem fogok inni, de so. Alkapom. Majonéz. Nézzük. Jön belőle. És ketchup. Nézzük az oldalát. Fúj! Na, ki issza meg először? Aki iszik belőle először. Gyerünk a főrömmel, lehet a hányás lesz. Na nézzük. No, jövök én is. Milyen? Finom? Isteni. Érzi benne fajjad. Én nem bújik meg. Kevés a tárterület, szívtad, Kristóf. Nem is volt belőle. Jó, gyorsan. Újból a kör. Újból. Várjunk csak. Szaj, már kire.